Sziasztok! Ebben a videóban végig fogjuk nézni az Átlagos Kapitány összes részét, ami 6 részt jelent, és csak spoiler, ez 59 perc, 6 másodperc, szóval elég hosszú lett. És itt van mellettem Ricsi, aki sokat segített a sorozatnak az elkészítésében, illetve láthattátok is benne szerepelni remixként, akkor ugye, meg Viktorként is, nyilván. Akkor ugye ellenségek voltunk, de a produkció elkészítésében viszont partnerek, úgyhogy ez itt a rendezői reakciós videó lesz. És kezdjünk is bele. Kezdjünk bele. Nem indult el? Jó kezdés! Milyen gravitáció? Hogy kerültem ebbe a helyzetbe? Ebből a részből megtudhatjátok. Ez az intro nekem nagyon tetszett, és nem értem, hogy mások miért nem nézték tovább. Sőt, el is kattintottam már itt, hogy így... Itt úgy megcsináltad zenére is, pang, közelít, minden, effekt jó, képminőség. Nézzétek végig. Pontosan 9-re beértem a melóhelyre, a Spéci Piac Kft-be, animáció. és bevált is az asztalomon a mai termék. És a mai célpontom OK Geri, 25 éves, encsillag. Hányan ismerték fel a Pokémonos reakciót szerintem? Pokémonos Mindent utalást. tudok a célpontomról, valószínűleg nem nincs hozzám túl sokan. lázáró. Mondjál őszintén. Szerintem nem túl sokan ismerték Az, hogy a OK. Pokémonos. Az, hogy OK professzor. Szerintem nem esett. Tudom, én megértem. Nyugodom. Vagy az jó jelenet. Kis Ez Pikachu. így, a Szindikóla, mondjuk éppen az így. Bár ezt, hogy kinyitod a csomagot, jön a fény, az kb. Az elmúlt egy hétben, ha nem 5 videóban láttam egybe se. Unboxingban, kisfilmben, mindenütt ugyanezt csinálják. Szóval legközelebb eredetibbnek kell lenni. A szemem! Semmi. Nem mondtad, hogy zöld szemű vagyok? A köztudott, hogy a világos szemet hamar elvakítja az erős fény. Fun fact, tényleg elvakít a fény. Annyi még, hogy mikor itt vettük fel a parkba a jeleneteket, Volt is ebb nehézség. ide érkeztünk, mert itt úgy volt, hogy a lány szereplőkkel jött Széni, neki ott volt a kisfia is, 3 éves, 2, és közben úgy kellett forgatni, hogy valamelyikünk játszik vele mellett a játszótéren. Igen, és ez nehéz úgy kivitelezni, hogyha 3-an szerepelnénk az adott felvételen, valakinek fel kéne venni, de nem vagyunk annyi, hogy még valaki vigyázzon a gyerekre. De úgy, én veszem fel, és ők vannak 3 szereplők, Igen. de úgy volt, hogy mivel én nem szereplek, én megyek el játszani a gyerekkel. Illetve utána pedig elkezdtek járni 2 kis köcsök gyerekbiciklivel, Ja. és ott mellettünk, és rájuk is szóltam, azt még direkt utána elértek. Tudtok másra biciklizni? Egy darabig? Mert most veszünk fel sorozatot. Köszi! Ja, meg egy izés tök jó volt, jöttek itt, nem tudom, Encsen, kínaiak, és elkezdték Fencét fényképezni a parkba. Jó, hát meg is értem amúgy azért. Biztos néztek, milyen Encsi TV produkció ez akár. Azért videóznak neked, de nem, semmi baj. Nem baj, TikTok style. Kis videózni. Azt mondom, hogy oldalra volt a csaj. Itt jó az effekt is. Nem bírok megmozdulni. Hallottátok ott sírtam, ahogy. Már visszarakom. Itt már azt hiszem adtunk neki telefont, hogy nézem mesét, de nem sokáig. Úgy igen, halljátok, ott lesz benne. Mit csinálsz? Nem bírok megmozdulni. De nem lesz. Ez viszont Szélinek az egyik legrélebb reakciója volt, mert tényleg meglepődött, hogy mi van Nézzük, itt. várjál. A fényt nem lehet megállítani. Ez jó. Az egyik nyári ez jó. szünet a 19 éves Nekem az igen tetszik, Bence, ez nem az volt igen. más programja. 3 hétig ült egy helyben, az otthoni foteljében. Úgy tartják, Neked ha valaki figyeltem. túl sokáig marad az elektros életben, áram. az összhangba kerül az univerzummal. Ez tök A jó. folyamat közben hatalmas energia és tudás halmozódik fel. Kis háttérinfo, hogy a legtöbb jelentet Miskolcon meg Encsen forgattuk, mivel Cassius, ő egy tiktoker, Pesten van, ezért ezeket amikor te a cégben vagy, azt Pesten forgattuk le, ott nekem aputól szerezni egy irodát, ott tudtunk forgatni, és akkor ott így bementünk és így felvettük. Szóval ezekért a jelentekért felmentünk Pestre. Hát És egy nap volt ez a 1 perces kis Egy jelenet. másfél perces jelenetért utaztunk 10 órát oda-vissza. Így van. És elment vele majdnem másfél napunk, mert összepakolni meg minden. A forgatás során több eszközünk is bemondta sajnos az unalmas. Például ennél az első pesti forgatásunknál ment tönkre a Rode puska mikrofon. Ugye 100-as mikrofon.
Oké, a suliban nagyon sok zűrből kihúztál engemet. De most már számokat akarok. Produkálj valamit. Úgyhogy ezután csak a podcast Road Go. kis mikrofonokkal. Vezeték nélküli Mikroportos, Azaz. igen. Ezekkel tudtuk utána az egész többi részt forgatni sajnos. De a költségvetése a sorozatnak -200. Vagy több. De igen. Úgyhogy már itt volt, sőt, amúgy itt jött be ennél az időszaknál, hogy a gépemben tönkre mentek a ramok is, aminek két és fél hónap volt a javítási ideje. Szóval addig Ricsi adott kölcsön egy kis ramot, hogy tudjon vágni a részeket, mert egyébként hiába van otthon a vágógépem, használhatatlan. Na jó, akkor végig az első résznek. Ezt forgattuk áprilisba. Ezt majdnem 3 héten keresztül forgattuk minden hétvégén. Hát általában elmondható, hogy minden részt az előző hónapban forgattunk, úgymond. Tehát ugye, hogyha a május 20-ai részt veszük, akkor azt kb. Április közepétől május közepéig forgattuk. De ez is változó, mert volt, amikor beleforgattunk már következő részbe, de volt olyan is, amikor mondjuk 3 nappal előtte vettünk fel egy részt, és úgy kellett megvágni az egészet. Szóval akármennyire rövidnek tűnnek a részek, jó, már később hosszabbak lettek. Igen. Azért általában 3 hétvégén forgattunk, mert mindig több szereplő volt a sorozatokban, és nem mindig értek rá együtt, és volt, amikor sajnos tényleg csak 2 percét forgattunk egész nap, meg mentünk ide-oda. De én azt mondom, megértem, hogy nagyon tetszett az első rész, és utána jöttünk bele, szerintem a harmadik jöttünk bele, Így van. igazán. Igen, meg a sztori is már akkor kezdett kibontakozni, voltak visszautalások a történetbe. Nézzük a második részt. Hogyha jól vettem észre, ön egy igazi üzletasszony, aki ad a külső élet és emellett profi is. Jól Hogyha ez játszottak, igaz, Claudia, akkor akármennyire Printing 2000 tetszett éppen magának. megfejlesztettük ki. Eddig csak hallgattam, de most már öné a figyelmem. Kérem, folytassa. És Nem, DiCaprio ha nem is még fecsérelnék tovább a szót, hanem megmutatná, hogy mire képes ez a termék. Ahogy láthatja, a Printinnel érhető el a legsimább hang, Jaj. a leggyorsabban. Ismerős ez a hang. Nem, Az is nagyon. volt? Elég a játékból. Ide a pendrive-ot. A pendrive-ot. Ág is nagyon játszott. Úgy látom, valaki És most nem mondom, hogy ő vágyott. lett a mindenki kedvenc, ő a legjobb. Megint te? Még egyszer a cicagatjással sem bírsz el, zsebes. Ámona is fantasztikus Majd most. volt. Jó, itt most megállítjuk. Mert itt, hogy harcol lehet, amit előtte egy héten beszéltünk meg? Vagy Körülbelül. hogy vannak átlagos kapitány. Mi? Amerikai kapitány, már keverjem Mind a rendesen. 2 van már. Itt TikTokban be is raktad, hogy próbáltuk ugyanúgy Lemásolni azt a mozgáskoreográfiát, Ja, amit mert- ők használtak, mert elég dinamikus volt, és egy ték volt az egész, egy felvétel, és mégis. igen, mindenféleképpen akartuk, hogy veszítsen most itt AK egy kicsit, és ami egyből eszünkbe jutott, amikor volt az, hogy vasembert megverte kapitány, mint Bucky. És úgy nagyon, ott szerintem jól nézett ki, mikor vettük, de amikor összeraktad, sokkal jobb, akkor már nagyon tetszett nekem, nézzük is. És... Ahogy jól csináltál. Szikra, ezt rád hagyom. Hát de ide van, forgatókönyvben van baj. A forgatókönyvben összeesik a fájlik ide. Sétáltál? Hát ez egy profi Jó, de reakció jó volt, volt. nagyon, jaj. Jó, ez egy végjáték sorozat azért. Ez Igen? a legközelebb a szuperhősök közül ilyen Deadpool szintű. Ezt vágjuk, minden óvoriát kimondtad, jó? Na még egy pár érdekesség erről a helyszínűt forgattunk, hogy itt voltak kisgyerekek itt is, Itt is volt ki. és jöttek oda, mert Bence jelmező volt, és mondták, hogy hogy ez hol van fent, meg hogy de jó, meg utána mondták ők is, hogy átlagos kapitány, nem? Aha, igen, mondták egymásnak, mert oda jöttek még többen, és kérdezték, hogy ő ki, meg mi van Aha. itt, és akkor mondták neki, hogy hát ez átlagos kapitány, nem tudod, mint hogyha ők annyira tudnák, meg néznék, holott akkor az első sorozat épp hogy kint volt. Az első talán? rész. Első rész. Igen, épp hogy kint volt. Ismerik, hát persze. 750 nézték. Abban én voltam 5. Ilyenkor kéne ilyen szórólapokat hoznod, és akkor közben kiosztanunk. Felvétel, indul. Gyál! Színre lépek. Sebes! Remélem, ezt tudta jó hírekkel érkeztél. Tőled vártam, hogy megoldsd Muszáj ezt az voltam aprócska valahogy- akadályt. Nekem Színre szükségem van egy süsűvel.
Na, nekem a sztori itt ezután kezd beindulni. Hát meg úgy is építettük fel egyébként logikusan, hogy az első 2 rész az hasonló sablonra épül, tehát ugyanazokon a mozzanatokon az eladás, utána egy kis balhé, verekedés rész, utána vissza a cégbe, hogy ez még legyen ugyanolyan az első 2 rész, és a harmadik résztől viszont egy teljesen más. Igen, mert úgymond ez egy gag szuperhősnek indult, mert a gag ismétlődő poénok is itt, úgymond az első 2 részben ismétlődik a struktúra a jelenetekbe, és ilyen tökőbe jött így ez a ismeretlen figura, aki megadja kicsit a misztikus ezzel lépett elő a sztori úgymond a következő fázisban. Mert eddig megismertünk kis rablókat, meg ilyenek, most tudjuk, hogy nem csak egy sima rablásról van szó. De vajon mi lehet az? Kiderül a következő részből? Nem tudom. Már nem tudom, mi van benne. Már is emlékszek amúgy. És fel tudom, hogy a végletek én. Tudod, nem emlékeztem rá. Ki segítsen, Uram, A leg-CGI heavy Hát itt ez kemény volt azért megvágni, és ez kellett azért a vágó szoftverbe, pont azok a frissítések, amivel bejöttek dolgok, és sokkal realisztikusabb tudott lenni így azért a tűz, még hogyha nem is tűnik annyira nagyon realisztikus. Figyelj! Ez beleillik, átadja a feelinget, az a lényeg. Most mindig arra törekedtünk, mert nem volt nagy költségvetésünk, hogy átadjuk a feelinget, és hát ha felkapják a sorozatot és tudunk jobb csinálni utána, de nem történt. Itt nehéz dolgunk volt, mert forgatás közben majdnem elesett a kisgyerek, vagyis majdnem fenékre ült, de csak majdnem, szóval nem is történt meg semmilyen, de annyira utána sírt, meg az ám akarták hozni, akkor teljesen ellenkezett, úgyhogy nem volt olyan egyszerű felvenni ezt a 3 másodperces sétát sem. Széni, nem fogod elhinni, mi történt velem Hát ez tegnap. igen jó jön. Miért? Mi történt? Már megint az a kataszom Tényleg, szépen hogy szóval. Nem, most kivételesen nem. Jó, jó. Éppen hazafelé tartottam, amikor megmentett egy szuperhős. Komolyan. Igen, Igen, pont szép olyan volt, képek. mint a filmekben. Kék jelmez volt rajta, és egy nagy elbetű volt a melkasán. Egyébként úgy le is rendezték a kapitányt, hogy majdnem nekem kellett hazakísérnem, mert túl sok erőt használt. Beégtél a nőket. Annyira durva, hogy tanulni fogjuk ki az ilyeneket. Micsoda, már TikTokon is fent volt. Elég kemény. Gyár! Ó, jó reggelt, Viktor. Jó reggelt. Miért csak tartott Amis Ramur. szünetet? Indiai film szünete, az nagyon mutassátok, mit néztek. Én örülök neked, de érdekes, hogy mindig külföldiekkel hoz össze a sors. Hát, tudom, egy érdekes. Menjünk tovább. Itt a lényeg, hogy gyakorolja a lopakodás felől rabló. Ki akar mások a zsebben, remélem érthető volt. A kamerám! Mindenesetre ez érdekes felvetés. De már lassan dél, nem kéne ebédelnünk? Ági, nem rendelsz valami kaját? Persze, már is intézem. Nekem jó lesz a szokásos. És neked még mindig húsmentes jöhet csak szóba? Igen, saláta süt krumplival. Milyen modern iroda? A szuperhős dénes ide valami kulcsozás. Lényeg, hogy ezt is kézzel csinálni. Igen. Tehát nem is annak a távirányítója volt. Nem, az a klímának volt. Egy klíma távirányító volt. Csak akartuk egy menő shotot, hogy az irodával Csak egy jó. high-tech cégről van Jaj, jaj. szó, úgyhogy... Ki te húztad be, nem? Aha. Én vettem fel, te mondtam, hogy húzd, és akkor te húztad el. Ja. Nem, te vetted fel. Hát én vettem fel is, Én csak mondtam. közben még húztam. Ja, jó lett. Úgyhogy úgy kellett megvágnom is, hogy a tükörképen ne látszódjon, hogy amúgy én húzom be. Amúgy nem mondtuk még a reakban, nagyon sok ilyen kis dolog volt, Ja, akkor ja. meg nem tudom, 2 órás lenne az egész. Csak te kaptál ajándékot Hát, tőle. tök jó, Misa. Gesztust a megmentés után. Az a Azért, mert ott van egyébként a képen az óra mellett, hogyha valaki nagyon szemfüles egyrészt, De- másrészt az pedig a szövegkönyv. Ja, legtöbb jelenetben a papír, ami előttünk volt, az általában a szövegkönyv volt. Hát igen. Amúgy jó sok mondatokat írtunk össze, hogy Bence. Vannak hosszú, igen. Bence volt Fél oldalas mond. monológok voltak egymás után. Talán igazad van. Ez a kis kockázat nem éri meg, Andrew hogy Tate. világhírű kutató legyél. Talán igazad van. Egy szuperhős meg akar. Jaj, jó cigány. Aki gyerekeket nem tűzből, azt téged meg akar ölni. Talán igazad van. Akivel együtt kezded a kutatást, Keresztapa. rosszat akar neked. De lehet tévedsz. És lehet ez az utolsó lehetőség, hogy együtt alkossunk valamit. Szényel.
Rutét. Széni, nézd rám! Mondok macskám, ez az egyetlen lehetőségünk. Ez a cég a mi munkánkra épül. És mégis milyen borstolán bánt velünk. Te egy normál kutatatra sok. Ez a igen jó. Engem áttettek a naptejkutató részegre. Semmi dolgom. Pont úgy indulva, én felgyorsulok. Itt a lehetőség, hogy megcsináljuk a szerencsénket. És ezúttal csináljuk meg jól. Rendben, benne vagyok. Üdv a fedélzeten. Egyik legjobb hangdizájn, amit csináltál a sorozatban. Palpatine szenátor visszatér! Nem is látom magam a fényügyatot. Most igen, most így elég sötét. Gyere! Kecske! The Goat! Mi lenne, ha elterelném a figyelmét? De akkor itt is legyen behind the scene. Ez a felvétel egyébként a háttér az full fehér volt, kezdjük az be volt fényelve. Igen, hát kb. Igen, ugyanígy nézett ki. Sőt, ugye a szarvakat nem tudtuk, hogy rögzítsük a fejedhez, ezért azt találtuk ki, hogy egy sapkának leszedtük a sírtjét, igen, és arra ragasztottuk rá a két szarvat, de ugye azt se szabadott látszódni, hogy amúgy ez egy sapkán van rajta, mert az milyen béna lett volna. Úgyhogy azt is ki kellett sötétíteni, meg mindent így meg kellett változtatni. Úgyhogy elég kreatívak próbáltunk lenni ilyen megoldások terén. Látszik, hogy green screen, de szerintem nagyon átadja. És muszáj volt, mert egyébként meg azt ér. Mert nem tudtunk keríteni egy ilyen gonosz bázist, mert a költségvetés, ahogy már mondtuk, annyi volt, hogy Bence amúgy is belefektetett a sokat. Hát igen. Erőt, energiát, pénzt, meg én is. Sötét jelent, akkor volt Zsebes meg Szikra. A lényeg az, hogy ott meg az is volt, hogy Zsebes végigengedte magát. Ja, igen. hogy még én is, meg Szikra is, mert nem tudom, nevettek azon, hogy beleértem magam a szerepbe, meg gondolom fura volt nekik, hogy a sapka meg a szar ott van. És nehézség volt az is, hogy ugye térdelniük kellett, és amúgy nagyon rossz térdelni. Térdeltetek már amúgy ilyen kemény de még tettünk alá izét is, ilyen fóm. Igen, fóm. Hát fómból tele vagyunk gyerekek, hát annyi izét, páncélokat, meg mindent is csináltunk fómból, hogy az... Nem tudna jobban hallatszani, vagy szívasról állunk fel? Ja, és ha már itt tartunk, páncélokat csináltunk fómból, jelmezt is Bence csinálta. Így van, mondd el a történetét. Jelmezt. Azt hiszem, hogy ilyen december-januárban készültünk el a tervrajzzal, hogy is nézzen ki maga a jelmez. És január végén be is tudtuk szerezni hozzá a felső részt, a nadrágot. Ja, mert voltunk a Miskolci Decathlonban is elmentünk, igen, a Pesten is voltunk, a sportboltokban többen. Aztán ezt odaadtam egy ismerősünknek, aki varrással foglalatoskodik hobbi szinten, hogy ő megcsinálja ezeket a szimbólumokat a jelmezre. Hát de végül nem olyan lett, amit akart, de végül nem olyan lett megcsinálni. És ugye ez így februártól áprilisig volt körülbelül nála, és azon a héten kaptam meg az eredményét, amikor elkezdtük a forgatást. Kedden felvettük az első a Szent-Mikulást a Csédnél, és szerdán kaptad meg a jelmezt. Szerdán kaptam meg, és szombaton forgattunk utána. Pont a parkos jelenetet, amit benne van az első részben, mivel nem lett olyan, amit akartál, ezért te... 3 nap alatt otthon anyukám segítségével, mert ő egy kicsit jobban ért a varráshoz, mint én, azt én azt valljuk be. Nem magájkodj előtt! Igen. Úgy oldottuk meg 3 nap tényleg, hogy egyáltalán hogy tudjuk mereven megoldani magát a logót rá, a odavarrását a ruhához, a szemfedőt, az állarcot neki, a kesztyűre egy ilyen plusz motívumot, nehéz ügy volt. De ahhoz képest nagyon jól lett a végeredmény, hogy kinéznek. Én egyébként nekem is nagyon tetszik, és tényleg én büszke vagyok rá, hogy így sikerült megoldani. És ha már itt tartunk, akkor a remixnek a sisakát is Bence csinálta. Igen, amit átalakítottunk egy másik projektünkből. Én csatornámon van egy Balnarról nevű kisfilm, hogy megcsináltuk már tavaly a páncélokat, és 2 sisakot csináltunk, hogy az egyik kicsi lett, és nagyobb lett, tényleg nagyobb lett, és akkor úgy volt, hogy kéne valami állarc neki, mert nem lesz ott, hogy meglássuk, tudjuk kicsoda, mert amúgy, látszott volna, nekem is ilyen szemfedett volna, Barna, látszott volna, én vagyok Viktor, nézzük, ebből tudtam volna. Így is tudták, de a varázslat a sztorinak, és
utána gondoltuk, hogy legyen valami sisakja, és akkor Bence mondta, hogy ő ilyet ezeket megcsinálja. Ötleteltünk, Bence átküldött pár képet, azt mondtam, hogy tök jó, hogy gondolja, és akkor utána csináltuk meg a teljes sisakot. Annyi, hogy úszószemüveg volt benne, és a szememet kiszúrta, akárhányszor rajta volt. Jó, az is nehézség volt, hogy ugye én csináltam otthon, ezért magamon próbáltam meg úgymond a méreteket, hogy jön neki, és ugye mivel más dimenziója van a fejünknek, ezért ugye rajtad ez sokkal szűkebb volt, és akkor jobban nyomott. A ruhadizájnok, például Monának mondtuk, hogy mire készült, nagyon jól összedobta magának a Szikra a saját ruhadizájnját, az nagyon tetszett. Itt van az ilyen apróságok is, mint amit majd azt hiszem a következő részben fogtok látni, hogy a névjegykártya és az egyéb ilyen kis miniatűr dolgok is. Mit csináltunk? Alapból az eszköztárunk az volt nekem egy Canon kamera, egy ilyen középkategóriás R10, 2 lencse, pár fény, 2 mikrofonból egy el is romlott, és ilyen minimális setuppal oldottuk meg mindenhova. Én voltam úgymond a cinematográfus a sorozatban, Bence rendezte, én voltam a DP, a Director of Photography, aki nem tudja, az a cinematográfus, hogy akartam meg tudtuk volna szebbre csinálni, csak ahhoz bele kellett volna eszköztárba kicsit bővíteni, de... Illetve időben sem volt sajnos annyi. A legtöbb jelenetre több volt odautazás, mint amikor forgattunk, mert mindenki csak eddig ért rá, ettől eddig, busz ment, haza kellett menni, környéken hangoskodtak, és ettől eddig tudtuk felvenni. Szóval, ha legközelebb már forgatnánk ezt a sorozatot, vagy akár ha újra leforgatnánk egy rebootot és egy kis filmet csinálnánk az egésznek, akkor erre jobban oda figyelnénk, hogy vagy bérelnénk egy jobb lencsét, és több időt fordítanánk egy jelenetre. Mert látszottam, hogy pár jelenet igen szép volt, például az irodában, ebben a részben a jelenet, az nagyon szép volt. Mindegyik, és ha megvan ott vittük is a fényeket oda, te kibérelt, igen, még Bence, amit lehetett, helyszínt bérelt. Amit meg más volt, én próbáltam szerezni ismerősöknél is helyszínt, meg izét. Illetve olyan tereken vettük fel, ahol szabadott forgatni, ami egyébként elég nehéz manapság olyan területet találni, ahol pedig nem szólnak. Nem lehetne szólni, de szólnak. Az Hyundai szponzorált. Gyere, szállj be! Az a kocsi nevű. Mindenek előtt valamit meg kell kérdeznem tőled. Hogyan ismertél? Ezért is igen szép, nekem mindig tetszik, hogy abból forgattuk ki, kicsit újabb helyszín. Szóval nem is voltál benne biztos? Csak mintát kell venned tőle. Igazad van, veszek tőle mintát. Ez a beszéd. Csak vigyázz, nehogy megsejtsen valamit. Persze, bagrok helyettet szokta, jó munkát. Ez olyan filmes volt az jelenet amúgy. Bejöttél, pont átvágva. Ugyan már én is sok ilyennel találkozom. Ja, nem ő, én állok összejön, úgyhogy visszajösszünk arra borulni. Amúgy egész poénos. Jó. Ki mondta, hogy nem? Jó, látom, hogy telefonálni, ugye nincs semmi baj. Ó, nem, csak egy 20 műszak miatt hívtak. De tud hazudni. Itt is van egy érdekesség, amit meg lehetne osztani a nézőkkel szerintem. Köszönjük ezúttal is, hogy forgathattunk a Vasaló Bistróban, Miskolcon, az Avason, és menjetek el ti is, hogyha nem ismeritek még a helyet, mert nagyon jó. Hogy felvettük ezt a jelenetet... Hétfőn, azt hiszem, ugye még mindenki elkéreckedett munkából, szabadságot vett ki, hogy meg tudjuk oldani. Aztán, hát nem is tudom, hétvégén, amikor megpróbáltam felrakni a fájlokat a gépre, kiderült, hogy a fele az hiányzik. Ja. És így eltűnt a kártyáról, valahogy letörlődtek a fájlok, ezért újra kellett forgatnunk még egyszer az egész jelenetet. De jó, mert utána elfelejtettük felvenni az insert shotokat, ezeket igen. Szóval legalább ennyiből pozitívum lett az a szerencsétlenség, ami ért minket, hogy így még filmesebb lett, meg még ilyen kis apró igen, és utána jöttünk rá amúgy, hogy tényleg rossz, hogy csak egy kártyával forgatunk. Egy memóriakártyával. Illetve nem tudjuk egyből visszanézni a felvételeket, hogy itt nem volt fókuszban, itt ez a fájl sérült, és akkor... Igen, és ezért keresünk legközelebb szponzort ilyen sorozatokhoz később, mert az én csatornámon is forgatunk filmeket, meg Bencének is, és általában ketten csinálunk mindent Bencével, és mi teszünk bele a pénzt, a költségeket, és az eszközökbe, Bence és minden másba, és az, hogy még így is kevés az eszközbázisunk, és az ilyen hibák sajnos megoldhatók lennének azzal, hogyha lett volna backup mindenből. Így van. Sajnos nincs.
Úgy hallottam, itt találtuk meg a város legélesebb tolva egy bizonyos sebes. Módos igen beleértem. De nem sokára mennem. Mindenki jó. Amúgy nem tudom, most 4. részét tartunk, és hogy egyszerre így nézzük, nekem nagyon jó. Meg amúgy tényleg így egyben van ez. Én Folytonos. először most úgy érzem, hogy ezt simán használnák le a tévében. Amúgy igen. És már megint itt vagyok, ha tényleg lenne egy minimális költségünk, és egy ilyen sorozatot tudnánk leforgatni, tudnánk adni, amíg kimert a tévébe. Simán. Mert ez is nekem nagyon tetszik a Sori. Főnök, megszereztem a két Resistance Quintessence-t. Nagyszerű. Végre. Társisak, debutál. Nagyon jól néz ki a sisak. Képes elrössenni a gravitációt. 15-szörösét is. Nem tudtam venni. Ezért lett igen jól. Most vége. Pedig nem volt egyszerű felvenni, mert hogyha emlékszel rá, ott gyakoroltak a platós kamionokkal, Ja, tényleg parkolni. mindennel parkolni, illetve épp flexeltek hétvégén meg. Igen, mert szombaton nem volt. is tudom mit csináltak ott, Flexeltek. flexeltek. Ez a fegyver túl veszélyes. El kell koboznom. Meg mire megtaláltuk hogy olyan részt ennek a parkolónak, ahol tudunk nagyjából üresen forgatni, nincs a sok kocsi. Mert azt akartuk, hogy tényleg lenni nagy térről tudtok egymás, ez egy cowboy shot, tipikus cowboy shot, akkor ketten állnak egymással szembe távol. Nekem az volt a fejem, hogy ezt akarom nektek, mert van benne pisztoly, ezt megcsinálsz a cowboy shotot. Szerintem jól megcsináltuk. Igen jó. Ez nem igaz. Ez full izé Kylo Ren a Star Warsból, akkor ő megállítja, onnan szedtük. Tudtam, hogy működik. Csak 2 töltés van benne. Szerintem pisztoly. Ez nem effekt hang. Ez való. Volt ez igen jó az is. Neked mindig később jut be a Fight Club. Hát most nem mutathatom előttük. Ez jó zenő. Gyárok a sotok! Jó lett a végül. Így most visszanézve, nagyon átadja a feelinget ez a vágás, hogy megvágtad. Találkozom. Ez is jó. Az lesz az utolsó. Ki vagy te? Hogy ki? Én vagyok a Széni. Jöttem, hogy tudtam. Ez egy jó shot. Mennyire sős a helyzet, doktornő? Hogyha valaki kíváncsi rá, akkor lényegében az 2 fajta pirosból kikevert smink, amire technokol ragasztót kell folyatni, és akkor attól lesz ilyen hártyás kinézetű, mint hogyha tényleg így a bőr feljött volna. Úgyhogy... Nem hiába ő a DIY-os. Még én is csak próbálom megérteni, mi történhetett, de eddig úgy tűnik, hogy mivel 3 hónapig meg sem mozdultam a fotelből, ezért szinkronba kerültem az Ez még depressziónak. Az tényleg izgalmasnak. Én nem vagyok túl sikeres a munkámban. Életem műve talán épp ez a jelmez. Te készítetted? Igen. Aha. Épp a megmentésed előtti estőre kész. Igen. Majd hagyjuk. Talán emiatt is jó, hogy úgy döntöttem, hogy szuper. Ezek easter egg-ek. Az élet de már többször találkoztunk és mégsem volt alkalmunk megismerkedni. Kabatai-tere! Szendről van. Kis Naruto zene. Ez az. Ez igen nagy shot. A víz folyik minden rajta. Bizony. Az normális, csak mindig másképp lesz ki. Megvettem az előtt. Emlékszel? Még Fandelgrám generátort használtunk a mérésekhez. Csak ideges lettél. Mi eszem a petikát? Nem csak, hogy összekócoltad, de konkrétan égnek is át. De most már úgy tudjuk, hogy összefügg az ereje. Az erővel. Minden egyszerű lesz. Itt én basztam el. Akkora monológia volt, hogy nem bírta megjegyezni normálisan, meg nem jött a nyelvére. Hát itt az is szövegem volt, hogy vége van. Nem tudom, én igen tudok színészkedni. Csak én megállítottam. Szénia! Ha most Krím Pablo! Sánchez! az egész kutatás az enyém lesz. Látod, de én így döntöttem. Ezt megbánod még? Jár! Ez nagyon jó, tudod, hogy gonosz kihallja, mert ott hagyta a telefont.
De általában a filmben ezt tudom a legjobb, amikor nézek, én a szappanop, most nem rendesen szappanoparákat nézek, kóriákat, tudod, 100 részeseket, meg ilyeneket, és ott mindig az van, hogy van úgymond az a karakter, aki másoknak rosszat akar, nem most, hogy gonosz, csak magának akar jót, és mindig ő tudja meg leghamarabb a dolgot, hogy pont ott van és hallja, hogy beszéltek, hogy a főszereplő nőnek megkapja szerepet és több betesz neki. Na ott, hogy valaki a telefonját felveszi és hallja, mit mond neki, be szól, a másik elkezd neki beszélni minden titkos információt. Másképp, hogy nem tudjuk a sztorit előrendíteni, hogy honnan tudná meg, hogy ő ott lesz aznap, meg ilyenek, hogy ezért van az a legtöbb filmben mindig a gonosz karakter tud meg a leghamarabb információkat, hogy cselekedjen, rosszat tegyen, meg hogy beártson másoknak, és később ezt felvigye a izét, a katarzisra, a klimaxra, és utána megoldja a szuperhős vagy a sima hős a fő karakter a dolgokat. Csak ezért tök jó, hogy beletettük így. Ez jó jelenet. És itt is kellett egy csomót várnunk, mert egy öreg hölgy ott beszélt körülbelül másfél óráig telefonon a pardon, ott a parkban, és így, de nagyon hangosan, és annyira hallatszott meg minden, hogy... Aztán le is merült az aksi. Aztán nem merült az aksi és a várakozásba. Egy 30 perces forgatás lett 2 órás. Hát körülbelül. Na itt vagyok. De a képek igen jók lettek. Te hogy ismerkedtél meg Remixál? Neked mennyit fizet? Nekem nem kell fizetnie. Én hűséggel tartozom neki. De... Az tök jó, de azért élni is kell. Ez igazi magyar mentalitás. Ez olyan alulról. Ez itt mennyit is tűztek ki a fejedre? Kis animés szem mindjárt. Közeli kéz. Ez itt igen filmesek itt egymás után. Aztán kíváncsiságból kérdeztem. Ez itt igen jó. Ez is. ahhoz, hogy a szakma legjobbjai is az én fejemet akarják. Ha már 2 órát az a forgatást jól felvettük. Hogy mind egyesével jöjjenek. Ugyan már ez a legkevesebb a gyerekkori barátságunkra néző tekintettel. És egyre jobb vagy az eladó. Amúgy nagyon bírom Cassiusnak a fogalmazását, amúgy igen jó volt, egyedi. Egyedi. Hát a forgatókönyv sem volt egyszerű. A könyvek is amúgy össze-vissza minden volt, kis lexikontól kezdve francia regényig. A kristályok. Szereztem azt a mintát. És a forgatókönyv. Nem szereztem azt a mintát. 3-szor, 5-ször visszatér. Ezt hol vetted fel? Stop videópont. Óránk után de Láttad volna fénykorában, volt egy csomó kacsa, működött a körhinta, sőt, még félvetítéseket is tartottak. Azt, amilyen jó lehetett, de 20-as évekből is swing zenítettél. Igen. Ahogy Széni úgy néz ki most, hogy profi boxoló. Be a fonva a haja, atléta, kicsit azok a női boxolók néznek így ki. nem, hogy már ilyen. Hát ez az igazság. Ebben nem egyezett bele Széni, hogy ezt bevágjam, de mivel nem látszódott a kép. Lényeg az, hogy ezt, hogy nem mondj már ilyet, elkezd mondani Széninek, azt mondta, hogy ezt nem mondja el, de egyszer kimondta, amikor próbafelolvasás volt, és Bence azt vágta le. Ez van. Hát ha ki akarjuk sarkítani, igen. Az igen. Ne csináld már! Nem mondom! Az igen, de így mondta, az igen. Az igen, tudod, ez a fasz, leszarom. Az igen, felmondtál, hülye vagy te. Jó, hülye vagyok. Válságba felmondtál, helyen, semmit sem dolgoztad. És most jön? Az elhagyatott hely, ami egyébként nem sikerült, mert egy régi raktárépületet terveztünk volna, de... Azt a hogy lett hirtelen filmesebb a kép? Történik. Hát mert ez, mivel vettük? Amúgy nem, ez a helyszín szerintem jobb lett, mint a raktáron, nekem nagyon tetszett, még itt neked is. Hát amúgy összességében nem lett rossz ez a helyszín, meg illet hozzá. És illetve Bence is belekezdett, hogy ezt a utolsó résznek ezt a jelentét, az első 6 percet már más kamerával vettük fel, ott én béreltem egy úgymond setupot, kamerát, meg hang setupot nekem a banrockforgatásra, és ezt azon a hétvégén vettük fel. Egy nap ugyan a helyen volt nekünk, meg neki, meg nekem is a finálé ugyanazon a helyen volt. És ezért tudtuk... Ezt meg is tudjátok nézni, majd belinkelem. Yeah. És itt azért látszik, hogy szebbek a színek, meg a kicsit, nekem sokkal szebb a kép, mert Blackmagic kamerával vettük fel, ami rendes cinema kamera, meg ez is egy jó videókamera, mi vesszük fel, láttátok, eddig szépek voltak a képek, de ott az egy videókamera. Ezen látszik, hogy ez egy filmes kamera. Csillány. Csillány. Csillány.
Szikra, nem csillám. Új. Ezt a zenét már egyébként az első résznél megtaláltam, és eddig kellett várnom, hogy végre bevághassam, mert már ez megvolt, hogy a főgonosznak a bevonuló zenéje az ez lesz. És ez lesz az ikonikus remix zene. De úgy is nagyon jól beálltak egy egyenesbe szépen, egy vonalban, jól. Szikra meg Zsebes szerintem a legjobbak. 21 FPS-t lassított. Gyám, ez jó ez a kis szűk cucc. Jó, csupa sár volt, mert esett és ott veterettünk a sárba. De főnök, ugye megkapom a beígért összeget? Persze, Zsebes. Tudod, legkésőbb 10-én kifizetlek. Úgysem fog sikerülni. A fizetés? Átlagos kapitány ellen nincs semmi esélyetek. Te kapitán, milyen frekvet írtad? és nem csak neki vannak képességei. Ezt nem mégis hagyjuk. Milyen nyugodt, ottra voltál, ott van a 3 fekete ruhás. Elkapni! Élve vagy holtan! Ez nagyon filmes eddig végig. The best Russian scene in the year. Egész jó volt. Jó. Már rég láttuk azt. De miért is hirtelen? Zsebes! Igen, egyébként a felvétel közben besötétedett, de már annyira, hogy a végén szinte nem lehetett tényleg látni semmit a kamerában, úgyhogy vissza kellett mennünk a Kohóhoz, Lilafüredre a következő héten egyébként, és ketten felvettük azokat a részeket, amiben csak mi szereplünk, és akkor így tudtuk megoldani, hogy azért élvezhető legyen a minőség, mert tényleg már se időnk nem volt, illetve a minőség rovására ment volna. Hát nem is látszott már a képen, az emberek olyan sötét volt. Igen, majd az látszik is még egy-két felvétel, mert ugye amin a többiek szerepelnek, azt muszáj volt bevágni, mert másik felvétel arról már nem volt. Jaj, kis Henry Cavill-es kartöltés. Ez jó volt ütés. Ja, Bence Pászló igaziból megütött. Sosem szeretem a kecskéket. Véletlenül mondtam úgy. Ez nem tudom mi volt, de mi szerencsét. Hallottuk is, hogy tényleg de rám vert egyet. Nem értem őket. De szerepben maradtam. A munkámban 150%-ot adtam bele, aztán rájöttem, hogy nem ez az ég. Úgy szerintem ez is tök jó, hogy már itt is látszik, hogy meg volt tervezve azért az egész sorozat, hogy keretes. Az elején is ugye a nézőhöz kibeszélt átlagos kapitány, és a végén meg ismét ugye. Oda nézd, de rám! Szóval én szerintem ez tök jó. Remix? Remix meghalt. Itt? Nem tudom. Itt akkor mondja, Remix? Remix meghalt? Olyan jól mondja itt nekem igen tetszik. Tudod, ezért szeretem a nyarat. Zöldek a fák, ezt még nyáron forgattuk 2 nappal előtte, utolsó részben. Itt nem tudom, hogy emlékszel el, hogy itt a csónakos fiúk akartak volna jönni szerepelni, de hát sajnos már. Mondták, várod el, várok, ha mondom, most nem tudom mit bevetni nektek. Úgyhogy amúgy tök vicces volt, hogy így tök jó. Jöttek sokszor oda hozzánk, meg pozitívan. Aha. És megéri végignézni az After Credits-et is? Vagyis a Credits-et, hogy legyen After Credits, vagyis van. Ugye egész sokan szeretnek. Hát nagyon sokan. Mi az, hogy egész? Az, hogy ez egy no budget sorozat volt, mert nem small, no budget sorozat volt. Én azt mondom, nagyon jó sorozat. És akkor mondom is, hogy nagyon sokat beszéltünk így Zsebesnek háttértörténéről. És a Zsebes karakteréről az a történet is az, hogy az első részben hívtuk szerepelni Dávidot. Igen. És akkor egyben mondtam Bencének is mondta, hogy nagyon tetszett a színészkedése Dávidnak, és utána átsírtuk a kicsit a falatot, hogy nagyobb szerepet írtunk Zsebesnek. Igen, egy külön szára lett lényegében így a történetben, sokkal nagyobb. Ő az egyetlen olyan szereplő, akinek mutatunk egy másik sztorit, ami nem rólad szól. Mert amikor mutattuk Viktort meg Xénit közösen,
az erőről beszéltek. Ágit meg szerint erőről beszéltek. És volt, akkor Mózes meg Zsebes beszélt Szikrával, akkor is a Törtről beszéltek. De volt egy rész, akkor Zsebes beszélt Mózessel, akkor teljesen másról beszélt. Érjük neki az a karakter volt, aki nem csak a történetről volt szó, amikor ő szerepelt a képernyőn. És megmondom őszintén, nem elmondhatom remélem, hogy gondolkodunk egy spin-offon, hogy majd később csinálunk, illetve most nem tudom, hogy vagytok vele, hogy második évad legyen-e. Mert megmondom őszintén, nézettsége nem lett olyan nagy. Hoztam statisztikákat, úgyhogy majd azt megosztom vele. Jó, megosztod, és kíváncsi vagyok a statisztikákra. De a kommentben légy írjátok meg, hogy legyen második évad. Illetve azon is gondolkozunk, hogy ez filmben is egész jól néznek ki, hogy úgymond rebootolnánk, és újra megcsinálnak az első évadot egy 30 perces, nagyon full cinematikus kis filmbe, de majd meglássuk. Mondd meg, hogy valamit, és megmondom én, mit gondolok. Ugye statisztikában, amit már említettem is, hogy 59 perc, 6 másodperc lett így az első évadnak a 6 része, ami szerintem így kimondva elég nagy szám, hogy közel egy órás ez egy sorozat. Ilyen YouTube sorozat, hogy így megcsináltuk tényleg ennyi költséget, és amit német benzin volt, meg a kafetéria, egy-két helyszín. Így van, szóval így is volt amúgy egész sok a díszletek, ruhák, de ahhoz képest ez egy no budgetnek számít, hogy no költségvetésnek, de azt mondom, ahhoz képest, hogy 59 perces sorozat, ilyen szintű minőségű, amiben történet van, nem az, hogy kamerával össze-vissza mész, és ilyen reality sorozat, amit mindenki csinál a YouTube-on. Én azt mondom, Bence, amit így most alkottunk, ez egy égkő a YouTube-on. Lehet, a mi számunkból ez ilyen arrogáns, de én azt mondom, hogy én az vagyok. Sőt, azt is érdemes lehet kiemelni, hogy mindig tudtuk tartani a 20-ai feltöltési dátumot, és az egy fél éven keresztül jött minden hónap 20-án. Minden hónap 20-án kijött tényleg a rész, akkor is... Hát fél évig azért elég sok időnk belement ebbe, úgyhogy... Hát igen, és úgy, hogy nem előző éven forgattuk ezt, hanem tényleg mindig előtte való 2-3 héten. Igen, legközelebb, ha csinálnánk egy sorozatot, úgy csinálnánk, hogy egy 2 hónapot leforgassuk az egészet, és utána lehet sűrűbben jönnek egy 2 hétente. Igen. Na. Szerinted mennyi volt a 6 résznek az össznézettsége YouTube-on? Nem egy nagy szám egyébként. Ne 10 000-ekbe gondolkodj. 2950. Majdnem, 2660. Megmondom őszintén, mikor ezt kitalálta a Bence, meg elmondta a sztorit, én utána segítettem megírni. Én megmondom, hogy azt hittem ez izé lesz. Legalább részenként 10 nézettség. Mert van benne potenciál, magyar szuperhősorozat, funny, amatőr kezdeményezés. Én azt hittem, hogy lesz benne többen nézik. Lehet, hogy a marketing nem tudtuk annyit fordítani, cuccot, de hát, ha még beindul, ki tudja, felkapja valaki. Na, következő. És szerinted hány nézettségi órát kapott a sorozat? Az sok, mert amúgy 10-59 perc, szóval az a 2900-dal átlagosan megnézték, a feléig vegyük úgy, akkor megszorozom csak 1500-al a 60 percet, ha 60 000, 72 000 perc. Ami 106,6 nézési órát ért csak el. Az 100 óra nézettség, az nagyon jó. De az össznézettség ugye a 6 részt. Tudom, de az nagyon de egyébként szerinted az összes fájlnak a mérete az mekkora tárhelyet vett igénybe? Ezt tudom kell, mert én gépem is rajta volt az összes fájl. 6 rész, átlagosan 120, 840 GB. Annyit nem, csak 586-ot. Volt, amelyik mondjuk 130 gigás lett, volt, amelyik csak mondjuk 90, de összességében egy ilyen közel 600 gigabyte volt így a 6 az még jó is, a ROM-ra egy rész volt 1 terabyte. Jó, de ezt Canonnal vették, nem pedig. És körülbelül hány fájllal kellett dolgoznom? Mennyi hány fájl? Hány fájllal kellett dolgoznom? Azt tudom, hogy sokkal. De elég sokkal. 2200. Majdnem annyival, mint mennyien megnézték a sorozatot. 2430. Csá, mindent eltalálok! Nagyon közel volt tényleg, úgyhogy... Figyelj, Bence, gratulálok. Öröm volt együtt dolgozni, és remélem folytassuk a sorozatokat, a kisfilmeket a következő éven is. Hát mindenképpen. Illetve készíteni fogok egy
szereplői reakciós videót is, úgyhogy azt is érdemes lesz majd megnézni, hogy mit gondolnak a szereplők, ők hogy élték meg ezt az egészet, ami szerintem nagyon érdekes lesz, úgyhogy azt is ki fogom rakni. Szóval először azt láttátok és kérdeztétek, hol van belőle remix, itt van, mert ő készít. Mi hol vagyunk abban a videóból? Hát itt, egy külön videóban. Úgyhogy ennyi lett volna ez a kis reakciós videó, remélem, hogy azért tetszett nektek. Nézzétek meg még egyszer a sorozatot, és osszátok meg mindenkivel. Így van. Sziasztok! Sziasztok!